Sziasztok! Krisztina vagyok az Úton veled csatornáról. Most szeretném veletek megnézni, hogy a halaknak mit hoz a szeptemberi hónap. Először egy orákulum lappal kezdünk, majd a tarotlapokkal folytatjuk, és a végén pedig az angyalkártyával fejezzük be. Az orákulum kártyánk, illetve a fő üzenetünk az az alakváltó. Remélem, hogy látjátok. Ez a kártya azt mondja nekünk, változtasd meg magad, azzal változik a világ is körülötted. Ez a kártya azt üzeni, hogy most egy olyan időszakban vagy, amikor rugalmasnak kell lenni, és alkalmazkodni. Új szerepeket kell felvenni, és egy új életszakaszhoz formálódni. Nem külső kényszer, hanem belső erő hívja ezt a változást. Az első sor az a jelenlegi energiát mutatja. A kardok lovagja, ez egy elég erőteljes lap, erős lendület, mintha rohannál egy cél felé. Néha talán vakmerően is. A kelyhek tízesével nagyon fontosnak tartod a családi boldogságot, a beteljesülést, érzelmi harmóniát. Ez a fő vágyad, vagyis ez a központ. A kardok királyával a tiszta logika, ítélőképesség és a hideg gondolat arra int, hogy ne csak érzelmileg, hanem észérvekkel is dönts. Majd pedig az érmék kettessel, itt az egyensúlyozása a lényeg, hogy ne csak érzelmileg, hanem akár észben, gondolkodásban is próbálj meg zsonglőrködni. Valami között változtatni kell, vagyis választani kell. Vagyis, hogy keresed, hogy hogyan tudsz stabil maradni. Itt igazából az látszik, hogy benned egyszerre van vágy, boldogság, és kiegyensúlyozott életre vágysz, de közben sietsz, küzdesz, és sok mindent próbálsz kézben tartani. A második sor az a mélyebb hatásokat mutatja meg nekünk. A kelyhek királynőjével nagy érzelmi érzékenységre utal, intuícióra ez a lap. Talán túl sokat adsz másoknak, és most vissza kell találnod a saját érzéseidhez. A kardok négyes pihenésre, gyógyulási időre hívja fel a figyelmet. Ez azt jelzi, hogy nem szabad mindig rohanni. A botok 8 pedig gyors eseményeket mutat, üzenetek lehetnek akár, az élet fel fog gyorsulni, sok minden mozgásba kerül, illetve lendül. Tehát ez a sor igazából azt mondja nekünk, hogy a szíved és a lelked gyógyul, de közben közel a változás, egy hirtelen fordulat felgyorsít mindent. A harmadik sor kapcsolatok és belső akadályokra hívja fel a figyelmet. A kelyhek kettes, szerelem, partnerség, mély lelki kötelék. Lehet, hogy egy kapcsolatod most kulcs szerepet játszik. A kardok 8-as, ez az a lap, ahol a belső félelmeidet, gátjaidat le kell küzdeni, mert ezek akadályoznak. Úgy érzed, mintha kötve lennél, de ez inkább belső illúzió, mint valódi korlát. Amúgy nagyon szeretem ezt a lapot, és szeretném nektek megmutatni, hogy bármikor látjátok ezt, akkor mindig emlékezzetek arra, hogy a belső félelmeitek azok, amiket le kell győzni, hiszen nem veszi észre, hogy a lába szabad. Ez a kötél, ami körülötte van, ez igazából az a bármikor le tudja vetni, és ha már a keze felszabadulna, akkor akár a szem elől is elkerülhetne ez a kötél, vagy bármi is legyen ott a szem előtt. Tehát ez a belső félelem lapja. És hát nem utolsó sorban a
botok apródja jelzi nekünk az új kezdetet. Ez a lelkesedés, és igazából új lehetőség áll előtted, de csak akkor indulhat el, ha kilépsz a félelmeidből, amit itt a kardok 8-asával láttunk. Itt tisztán látszik, hogy egy kapcsolat vagy fontos emberi kötelék segíthet a szorongásból kimozdulni, és új lendületet, inspirációt hozhat. Tehát ez a kirakás azt üzeni, hogy most átmeneti szakaszban vagy, belül változol, és ez formálja a külvilágot is. A boldogság és a harmónia elérhető, de előbb a félelmeket kell levetni. Két fő erő mozgat, az egyik az értelem, és a másik pedig a logika. Ezt egyébként el is felejtettem mondani, hogy itt a zsonglőrködés az gyakorlatilag az ész és a szív közti dolog. Tehát itt kell neked igazából átgondolni, átfontolni, hogy melyikre hallgatsz, és hogy hogyan lépsz tovább. Egy kapcsolat támogatni fog ebben, ugye ezt is láttuk itt, jött nekünk, és ez a változás egyébként elkerülhetetlen, és te leszel az, aki kezében tartja az irányítást, ha nem félelemből, hanem szívből és józan észből döntesz. Nagyjából ennyit tudtam nektek, kedves alak, elmondani erre a hónapra, és most nézzünk nektek egy angyalkártyát, ugye a végére. Egy másodperc, és most itt szeretnék egy kicsit visszamenni az orákulum kártyára, ugye a fő energiára. Most, ha itt végignézzük egyébként ezt a havi kirakást, akkor ugye ebből azt tudom nektek így úgy tudom nektek összekötni, hogyha most ti meg tudjátok esetleg mutatni, hogy mire vagytok képesek, akkor itt az egész hónapi kirakást végignézve, ahol vannak nagyon gyors helyzetek, vannak érzelmileg nagyon fent és nagyon lent helyzetek. Itt, ha te magad el tudod dönteni, és új lendülettel tovább tudsz menni, illetve hogyha a félelmeidet le tudod vetni, és meg tudod mutatni, hogy mire vagy képes, akkor egy új lendülettel a következő hónapot gyönyörűen fog indulni. Ezt így tudom nektek energiával összekötni. Jó, és akkor most nézzük az angyalkártyát. Tértisztítás. Szerintem ez teljesen idevány. Rakj rendet magad körül, tisztítsd meg az energiát, és alkalmazd a feng shuit. Szerintem ez egy gyönyörű végszó, ez tökéletesen ideillik a ti hónapotokhoz. Én szeretnék nektek sok-sok energiát, hogy sok energiátok legyen erre a hónapra. Ha tetszett a videó, akkor lájkoljatok be, illetve iratkozzatok fel. Ha személyes útmutatásra lenne szükségetek, akkor a videó alatt megtaláljátok az elérhetőségemen, és kommentbe írjátok meg nekem, hogy melyik rész az, ami rezonált veletek, illetve ha van külön kérdésetek, azt is nyugodtan megírhatjátok kommentbe, mindenre szeretnék választ adni nektek. Köszönöm szépen a figyelmeteket, legyen szép hónapotok, sziasztok!